Sea of Thieves-ben az egyik legfontosabb dolog, hogy megszerezd első hajódat. Nem csak amiatt, mert így személyre tudod szabni azt a vásárolható skinekkel, hanem ezzel képes leszel eladni a megszerzett kincsed egy NPC-nél, és nem kell elcipelni minden egyes darabot a különböző frakciókhoz. Sziasztok! Én Tomi vagyok, és köszöntelek a Sea of Thieves kalóznaplón. Ezen a csatornán hetente több alkalommal láthatsz Sea of Thieves témájú videókat. Ha napra is szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. Mielőtt neki kezdünk a videónak, szeretnék köszönetet mondani mindenkinek, aki bármilyen formában támogatja a csatornát. Nektek köszönhetően már majdnem elértük az 500 feliratkozót. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Ez a videó tartalmaz elemeket a Mit csinálj az első napodon a Sea of Thieves-ben című videómból. Ez az eddigi legnézettebb videóm, viszont ott néhányan megjegyeztétek, hogy a hangon nem voltatok megelégedve. Így úgy gondoltam, újra vágom a videót, és kiegészítem azt néhány új dologgal, ami közben még eszembe jutott, és fontos lehet az új kalózok számára. Ebben a videóban tehát ismét megnézzük, hogyan és mit érdemes csinálni az első játékkal töltött napodon a játékban. Kezdjünk is bele! Hajót vásárolni tehát fontos dolog, viszont van egy másik bónusz is, ami ezzel a lehetőséggel nyílik meg. Az pedig nem más, mint a guild rendszer. Hajótulajdonosként létre tudod hozni a saját frakciódat, melynek egyik előnye, hogy képes leszel guild emisszáriként hajózni. Hogy miért is fontos ez? Minél több kincset gyűjtesz a tengeren, úgy lép szintet a hajón található emisszári zászlód. Ezeket a szinteket elérheted frakcióküldetések, World-eventek, Seafortok, Siren Treasury teljesítésével, vagy csontvázhajók elsüllyesztésével, Megalodon és Kraken legyőzésével, vagy csak hal és különböző húsok sütögetésével hajódon. Bónusz arany, amit kapsz a különböző szintek elérésével, ha guild zászlód van, a következő. Első fokozat, alapjutalom. Második fokozat, alapjutalom plusz 15%. Harmadik fokozat, alapjutalom plusz 30%. Negyedik fokozat, alapjutalom plusz 45%. Ötödik fokozat, alapjutalom plusz 75% aranyüti markod. A másik előnye, ha a sovereigneket használod kincsed eladására, hogy ezáltal az összes többi frakciónál is elérhetsz új szinteket. Ahhoz viszont, hogy létrehozhass saját guilded és használhassd az emisszári zászlód, kapitányi hajót kell vásárolnod, valamint a guildednek el kell érni a 15-ös szintet. Így ez sokkal valószínűbb, hogy a Gold Hoarders, Order of Souls és a Merchant emisszári zászlókat sokkal hamarabb szerezheted meg. A guild rendszer több játékos, több hajó együttes munkájára lett tervezve, így egy hajóval sokkal lassabb a fejlődés és a 15-ös szint elérése is, viszont mindenképpen ez legyen a hosszú távú célod. A másik három frakció zászlaját is szintén 15-ös szint elérése után vásárolhatod meg a különböző NPC-któl, egy egyszeri 20 000 aranyos ár kifizetése után. A Merchants, Gold Hoarders vagy Order of Souls emisszárival hajózol, a bónusz arany, amit kapsz a különböző szintek elérésével, a következő. Első fokozat, alapjutalom. Második fokozat, alapjutalom plusz 33%. Harmadik fokozat, alapjutalom plusz 67%. Negyedik fokozat, alapjutalom plusz 100%. Ötödik fokozat, alapjutalom plusz 150% aranyüti markod. Mint láthatod, normál emisszáriként nagyobb aranyszorzókat kapsz, mint a guild esetében, viszont ezek csak az aktuális emisszári frakció kincseire adnak bónusz, tehát ha mondjuk Order of Souls zászló van a hajódon, akkor csak koponyákra és egyéb Order of Souls javakra kapsz bónusz aranyat, másra nem. Emisszáriként hajózni tehát jó dolog, viszont vigyázz, ahogy arra a játék is felhívja a figyelmed, egy ellenséges Reaper 5 fokozatú hajó látni fog téged a térképen, bárhol is vagy, valamint ha elérted az 5-ös guild emisszári szintet, mindenki a szerveren látni fogja a hajód. A játékban a háromféle hajó típusára a következő: Sloop 250 000 arany, Brigantine 375 000 arany, Galleon 500 000 arany. Az elsőként soknak tűnhet számodra, de nézzük meg, hogyan tudod a leghatékonyabb módszerrel ezt megszerezni. Seafortok. Kezdőkalózként ezek a térkép különböző pontjai megtalálható erődök lesznek a legjobb barátaid, több okból is. Ezek a térkép szélein találhatóak, így nagy az esély arra, hogy senki nem fog megtámadni. Másik pozitívum pedig, hogy véleményem szerint elég könnyű ezeket megcsinálni. Nem kell más tenned, mint a hullámokban érkező fantomokat a más világra küldeni. Minden hullám végén hallani fogod az erőd tetején található harangot. Összesen 7 hullámban érkeznek a fantomok, az utolsó végén pedig magát a kapitányt kell elpusztítani, aki magánál hordja a kincses kamra kulcsát. Amint megszereztük azt, sétáljunk is le az erőd legalsó szintjére, a kulcsot használva pedig hozzáférünk jól megérdemelt kincsünkhöz. Ha az itt található liftre tesszük azokat, közelebb mozgathatjuk azt a hajóhoz,
majd a szigony segítségével gyorsan a hajóra is szállíthatjuk a kincset. Véleményem szerint ez a két Plunder Outpost közelében található Seafort a legjobb választás, mivel közel vannak egymáshoz, és az Outpost sincsen túl messze, én mindenképpen ezeket tűzném ki célul. Egy erődből nagyjából 15-25 ezer aranyat szerezhetünk, így csak 10-12-szer kell ezeket megcsinálnunk, hogy megvásárolhassuk első hajónkat, ha a sloopot tűztük ki célul. A másik két hajótípus, mint ahogyan azt korábban láthattuk, drágább. A másik aranyszerzési mód a víz alatti sziréntemplomok és kincsestárak, előbbihez hajózva, csak le kell már ülnöd, és különböző puzzle-ok megoldásával eljutni a templom végére, és begyűjteni minden utat belső kincset, amiket a szirénszobrokban tudsz tárolni. Utóbbi pedig a Phantom erődökhöz hasonló mini world event, ahol 12-15 hullámban érkeznek ellenfelé szirének, ocean crawlerek és korallcsontvázak formájában. Amint legyőztük a kincsestár őrzőjét, annak ajtaja automatikusan feltárul, és el is raktározhatjuk kincsünket a szirénszoborban. Ha ezzel végeztünk, szintén a szobor használatával visszatérhetünk hajónkra, majd az itt megjelenő hátizsákos szirénnel interaktálva meg is jelenik jól megérdemelt kincsünk. Ha nagyobb kihívásra vagy, szerencsét próbálhatsz az aktuális World Eventtel is. Én elsőként a Fleetet ajánlanám, ahol egy tengeri csatában kell elsüllyesztened a hullámokban érkező csontvázhajókat. Egy-egy hajó tengerfenekére küldése után fel is fog bukkanni a kincs, majd ha az utolsó hullámban a kapitányt is legyőzted, hozzáférsz a World Event fő útjához is. Egy jó tanács itt, hogy a galleonokra minél alacsonyabban célozz, ugyanis ha magasabban találod el őket, az nem fogja vízzel feltölteni a hajót, bármennyi ágyúgolyót is lősz ki rá. Viszont vigyázz, ezeket a World Eventeket mindenki látja a szerveren, szóval előfordulhat, hogy más játékosok várni fognak, ameddig te legyőzöd a kapitányt, és azután támadnak csak meg, mivel te elvégezted a munkát már helyettük. Ha ez így történne, ne legyél mérges. Sosem kellemes elveszíteni a kincsed, de elvégre mégiscsak egy kalózos játékról beszélünk. És emlékezz arra a mondásra is, hogy a kincs addig nem a tiéd, amíg el nem adod azt. Ha kitartó vagy, néhány óra alatt meg is tudod majd vásárolni első hajódat, amelyet elnevezhetsz, és elmentheted az általad vásárolt skineket rá, így minden belépésnél a saját hajót fog fogadni. Kapitányi hajót birtokában képes leszel plusz szállígolyót és egyéb készleteket vásárolni a hajóácstól. Ha nem szeretnél erre költeni, mindig szállj egy kis időt, hogy feltölts készleteid az Outposton található hordókból. Ehhez segítségedre lehet a Merchant NPC-től vásárolható tárolóláda, amivel rendkívül gyorsan ki tudod üríteni a hordók tartalmát. Psst. Psst. Ha mindezt kevésnek, túl lassúnak vagy unalmasnak találod, van egy másik módszer is, amivel aranyat szerezhetsz. Ha szereted a PvP-t a játékokban, és vele együtt a magas kockázattal járó magas jutalmat is, lehetőséged van Reaper emisszerként hajózni. Ehhez nem kell más tenned, csak 20 000 aranyat megszerezned, és meg is vásárolhatod a zászlót a láng őrzőjétől. Reaperként hajózva mindenki a szerven látni fogja a hajódat a térképen, és vele együtt az emisszári zászlót szintjét is. Minél magasabb a zászlószint, annál magasabb az esély arra, hogy valaki bizony megpróbálja ellopni tőled megszerzett kincseid, mivel azt feltételezik, hogy az aktuális zászlószint eléréséhez szükséges javak még mindig a hajódon vannak. Ha szerencséd volt, és senki sem próbált életedre törni, akkor a Reapers Hideout szigeten, a láng őrzőjénél el is fogod tudni adni a lootod. Leszámítva néhány dolgot, ők minden típusú kincsért fizetnek, így minden bizonnyal így szerezheted a legtöbb aranyat, feltéve, ha nem támad meg senki útközben. Nektek hogy tetszettek ezek a tippek? Ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot, ha bármilyen kérdésetek lenne, tegyétek fel kommentben. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videót töltök fel. Találkozunk a tengeren, kalózok!